fresh, I'ma go like. Vagyok, mint mindenki kezdhet így, de inkább az emberek ezzel szoktak így kezdeni. És hát ilyen Blitz vagy The Pit-et fogunk játszani. És megnézzük, hogy én ugye buildelek, mint egy buildes módos vagyok, csak ugye slide-dal szoktunk blitz rajálozni, meg néha zero buildezni. De amúgy nézést. Szóval én amúgy mi az? Build játékos vagyok, mármint hogy én a buildet azt sokkal jobban szeretem. És megnézzük, hogy az emberek egy ilyen közepes játékosról, mint én, mert nem mondom azt, hogy kezdő vagyok, hanem egy ilyen közepes játékosról elhiszik-e így, hogy nincs rajtam skin, meg semmi, hogy egy kezdő vagyok. Igen, és ennek a videó végén kérlek szépen titeket, be fogom mutatni az én beállításaimat. Ja, szóval ugorjunk is le. El kell foglalnunk a high groundot. Ez nagyon fontos, hogy aki... Hoppá! Agyra hagyjál meg! Ó, baszki! Mármint, hogy bocsánat, de... Na, srácok, ez annyira amúgy... rahadék dolog, hogy ilyen... NPC módba rakod magad, azt... Írjátok le kommentbe, hogy esetleg szoktál valaki... Esetleg valaki csinálni innen a közönségünkből. Remélem, hogy nem, mert... A sniper is egy undorító dolog az amúgy. De ez, hogy NPC-nek... cseszed magadat, ez... Nálam visz mindent, és... Azért jó, hogy ide jöttünk, ugyanis. Aha, az baj. Figyelmetlen voltam. Nagyon figyelmetlen. És ez most így lehet, hogy a végem is. Kivéve, hogyha amúgy... Én mindig azt ajánlom, hogy téglával, amit hogy így kővel. A francba. A csirékmadár. Igen, most már engem fog lőni, ami nekem nem annyira jó. Hagyjuk már! Csiripmadár! Még nem öltünk, srácok, de az a baj, hogy nagyon sokan vagyunk, és csak azt akartam, de amúgy most egy nubot láthatnak ebbe a skinbe. Hoppácska. Ez ott ki fogja emelni. Én erre számítok, és arra is. Hopp. Aha. Na, de srácok, hát eddig nem tudom, hogy lenéztek-e. Most már nem biztos, hogy lefognak. Reméljük. Ja, és amúgy...
Na, és az a baj, hogy amúgy én nem szoktam nagyon rifle-lel túrni, és nekem amúgy így boxfight, meg ilyen fightoknál lesz szokott a legnagyobb baj lenni. Hogy amikor már csak le kéne, hogy épp hogy túrjam. Baszki. Aha. Egy teljesen másik világban él. De hol érsz, öcsém? Itt lehet, hogy megöl most. Aha. Ó, Istenem, de még nubnak néznek. Már az a baj, hogy félek, hogy a hátam mögé lopózik egy másik. Tervezek egy olyan videót, ahol valahogy ráírok Sunra. Életem. Oh! Oh! Itt van Kasa bácsi. Ja nem. Hoppá! Hoppá, öcsi! Ennyi. Mondjuk a Ariana Grande! Haha! Na. Szóval valahogy el akarom érni Sunt. De hát levettem az összes lövretet, na mindegy. Szóval valahogy el akarom érni Sunt. Ja, és igen, azt nem mondtam, hogy a challenge lényege, hogy... Wow! Wow! Szóval igazából az egész challenge arról szól... Aha! Ott van. Szóval az egész challenge arról fog szólni, hogyha most meghalok, akkor léphetek Battle Pass-es skinekre. Szép. És feladom a high groundot. Lehet. Ez itt van az Ariana Grande. Nagyon szép. Na szóval most már váltatok, srácok, Battle Pass skinekre. Szóval, ja. És utána egy eléggé durva skint fogunk behozni. Medbling nem kell, minek? Mert nem szeretem a Medblinget. Apply. És igen, most már használhatunk. Na. Szuper, meg is vagyunk, Robinkával megyünk. Megnézzünk, hogy mit alakítunk vele, mert amúgy esküszöm, nekem az a kezdő Jonesy nem is volt olyan nagyon rossz. De ugye erre a skinre már kellett egy 1000 V-buckot költeni, ugye meg az kezdő skin volt, akivel legelsőnek megoltunk. Szép vagy. Szebb vagyok, mint a nap. Gyere. Gyere már. Befagytam. Aha, ez baj. Befagyott a game, basszus. Három izénél váltatunk skint. A legdurvábbat. Vagyis, hát... Nem is a legdurvábbat, azt... 3 killnél, hogyha 3-at megölök, akkor váltatok skint, de viszont, hogyha engem ölnek meg 3-szor, akkor... Visszaesek a... Mi van, öcsi? Befagytál? Ojjaj. Ott van a fejed.
Ez már második volt, mert amúgy igen, srácok, ezért félek. Nézd meg az Ariana Grande. Vagy ki a tököm. Vagy a Sabrina Carpenter. Basszus, nem látom, hogy honnan. Ez így baj. Hopp. Hopp. Szép. Szép. Ajjaj, baj van. Baj van! De viszont én is öltem, srácok, most 2 darabot, és ez a 138 szerintem meg is halt. Szóval vehetünk fel egy shopos skint, és megnézzük, hogy mit alakítok vele. Viszont nekem ez a Robin skin is amúgy nagyon tetszik, szóval... Csak ezt vegyük le róla, mert... Szuper, készen is vagyunk a ninja skinnel. Itt pont egy build reset folytatódik a meccs, egy build resettel. Ő fut, mint az állat, de nem tudja, hogy én láttam, hogy... Megdöglök. Francba, srácok, a ninjával rögtön egyből megdöglöttem. Hát... lehet, hogy skinváltás lesz. És maradok a John Cena-nál. Hoppá! Hát igen, srácok, ez érteni el, hogy én öltem meg. Aha, van egy picike baj. Mint egy nem kicsi. Rámegyünk. Ne, way, basszus, pedig már szépen letúrtam. Ezt az elejére ugrunk, mint hogy a Battle Pass-esekre, ugye a ninja az már egy shopos skin. Szóval mondhatnánk úgy is, hogy ez egyik legfejlettebb, amik is. Az nagyon csúnya mellé lőttem. Most is. Most nem. Hopp. Nagyon szép. Most is. És ott halt. Nem is tudom, hogy mennyivel lehet jobb nálam, mert amúgy eléggé sokszor már elvertem. Mint például most. Aha, de viszont a Carpenter jobb nálam, a Sabrina Carpenter. És viszont igen, megöltük, srácok, 3-szor. Szóval vegyük vissza csak azt a Robint. Igazából amúgy nekem tetszik ez a Robin skin, szóval bajom nekem nincs vele. Pickaxe az már kevésbé inkább tetszik, de elviselhető. Mondjuk úgy. Mondjuk ez a cipő is Battle Pass-es volt, szóval hordhattam volna, de inkább nem. Nem fordultam eléggé gyorsan, látjátok? Egy kis mozdulat is már végzetes hiba, és amúgy igen, ez egy challenge videó is, ugyanis hogyha megölnek eléggé sokszor, nem annyi kör, de eddig nem is tudom, hogy hányszor öltek meg, de szerintem ezt meg lehet valahol nézni.
Aha. Az egy pici, ez egy petit gond. Én nem is petit amúgy. Jó, egy. Kettő. Karapáter. Hogy ő nem az? Jó, 3! Ja, nem ő az a katonalány. Mivel mondtam, hogy nagyon sokat harcolunk, de viszont én megöltem a harmadik emberemet. Vagyis visszamehetünk a Saposzkinekre. De én szerintem maradok a Robinnál. Ugyanis egy eléggé jó skin, és a DC univerzumból ő a egyik kedvencem, Dick Grayson szerepébe. És Nightwing skin nem érkezett amúgy a shopban, igen, ez nekem is feltűnt, pedig a leakek alapján érkeznie kellett volna. De hát... és nem minden válhat be. Nem is tudom, hogy ezt hol láttam, de lehet, hogy Ghost Rider videójába, hogy Nightwing skin érkezhet a shopba, de viszont engem megöltek egyszer. Ami az eléggé nagy királyság lett volna, hogyha megérkezik. Amúgy írjátok le majd kommentbe, szóval írjátok le kommentbe, hogy akartok-e velünk nézői gémet, akkor majd megvillanthatjátok a bírtudásotokat, ami szerintem 1000 fénynél jobb. Hopp. Az enyémnél. De a Blitz Duo nektek ezzel készül. Nem enyém a high ground. Szuper, most eléggé felpörögtem. Hopp. Szuper. Karian Depitet is majd mehetünk együtt, nem? Minket nem nagyon... Aha. Slide-al minket nem nagyon érdekel, hogy mit megyünk, csak... iratkozzatok fel, és nagyjából ennyi. Ó! Második hely! Mondjuk a Karpartert nem fogom elérni, de... az se rossz, egy második hely. Viszont én amúgy eléggé sokat öltem. Ez lehet, hogy nem a legjobb, hogy nem shotira vagyok váltva. Aha. Az eléggé nagy baj. Muszáj vagyok kidelni. Nem tudom, most nagyon rám akarnak jönni. Itt szoktuk azt mondani, hogy eléggé rámenősek. Csak hogy ez az én felám. Ha! És szerintem nem nagyon számított. Ez az én falam volt. Hopp. Hopp. És hopp.
Megvan a 3 kill, igen. Tudom. Csak én nem nagyon akarok most. Skint váltani. Ugyanis most el vagyok ezzel a Robinkával. Most eléggé adja a szerencsét. A Blitz Duót nyomatjuk, csak nem játszhat hétköznap slide, azt így nem nagyon tudjuk, ezért én veszek fel majd buildelős videókat nagyjából valószínűleg. Az lesz a téma. Egy hétköznap, de jövő héten meg én nem leszek, szóval nagy valószínűséggel. Aha. Van egy picikét baj. Szóval nagy valószínűséggel akkor meg Slide fog felvenni blitzes videókat. Amit ti amúgy nagyon szeret. Mert hogy nem tudom, hogy szerettek-e. Kéne az a HG. Na, nem a HG kéne. Most beszorítottam magamat. Jaj, de ügyes. És lehet, hogy most meg is halunk. Ups. 111. Aha. Ott van, halt. Szépen belepumpálok azért egy jó párat. Hopp. Ja igen, vele már összefutottam, és ővel meg. Ez nem jött valami jól össze. De most szerintem eléggé jól bírtam. Nem a legjobb player volt, de az én is elrontottam el. Igen, ez az első... Ez lesz az első build videó. Na, amúgy mi vagyunk a Blitz Duo. Jaj, de utánom azt ott fent. Aha. Beszorultam, ez nem az jobb. Hopp. Csak amikor egy lövésem volna, hogy meghalna, azt félre lövök. Basszus, srácok. Itt van a katonanő. Csak erre nem számít. Hoppácska. Hopp. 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 Nem mondom azt, hogy pró vagyok, most csak megy. Mert egy szám már elvert volna. Szuper. Bebiztosítjuk magunk alatt a talajt. Anyádat. Vagy nem valami biztosra építette a buildjét. Ezért könnyen bontható. És nem bomlik az egész. Azt a... francba. Mint hogyha csak ellenem játszanának ezek.
Kurr. Mi? Nem veszek muzikperszeket, meg ilyeneket, mert... ...118, és még mindig nem döglött meg. Ha, ez... Gyenge próbálkozás volt, öcsém. De úgy nem szeretem, amikor ott vannak fent. Jó, 138. Uber. Egy csatot kéne. 138. Ezt előttem most. És ott van a másik bunkó paraszt, aki... De várjátok, mindjárt megpróbálunk rájuk ugrani, de nem tudom, hogy rájuk ugrani, mert már lejöttek, mert... Á, persze. És amúgy, igen srácok, Slide amúgy még sosem buildezett. Halleluja, halleluja, halleluja! Rohadt kis minigános! Szóval a Slide még amúgy sosem hogy hívják, ott buildezett. És tudtam, hogy ez a srácok, ahogy éreztem. Szóval a Slide még sosem buildezett, és meg fogom lepni, hogy nyomjunk már valami videót, meg ilyenek. Na, meg robbantsuk ki a tagokat. De nem hiszem el, hogy elugrik. De meg ez a minigános is amúgy annyira izék. Hát valószínűleg nem tudom, mert én jövő héten végig nem fogok tudni videóba jönni. Az a baj. Szóval, ja. Gyere. Fel vagyok rád készülve, öcsém. Igen. Jó, ott van, headshotba. Tudom már, hogy mi a taktikája, és hogyha tudjátok, hogy mi az ember taktikája, akkor már könnyebben tudjátok lebuildelni, vagy ilyenek. Ja, és csak amúgy ajánlani tudom a KDS mappot, amit ugye ő saját, mint hogy ő mapja, ki gondolta volna. Végig csak a minigun nyomatja. Nincs egy senki. Hol van? Ott. Nem, mert valahonnan innen jön a hang. Meghőlök. Ő nyomatja talán a katonanő, mert már tudom, hogy ő a katonanő. Nem. De őt is megöljük, most megpróbáljuk hát. Ja, nem ő a katonanő. Ő a nyuszi. Ő a nyuszi. Vagy mi az? Denevér, vagy mi az? Akkor ő a katonanő? Aha. Hát ha még az a minigun beindul, az egy év.
Hát, ezért nem jó srácok amúgy minigánozni. Persze, amúgy... Megöl. Hopp. Hopp. Aha. Az baj. Nem öl meg. Ugye egész nap Fortnite-oztam, bro. Mondjuk ezekből vért is lehetne izzadni ezekből a meccsekből. Szerintem a katonanő az így kilépett. Annyi volt neki. Most vele ezzel a nyuszival, vagy mi ez, de nem tudom, hogy mi ez, srácok, vagy hogy mi ez, ki ez. Oh, én vagyok a legnagyobb. Jó. Szuper. 100. De én ezzel... Az meg pont megvédett amúgy. Anyukádat. Mármint, hogy na. De ez amúgy annyira idegesítő. Haha. Honnan? Jó, elég sebeztünk azért. Szuper. Ajjaj! Az baj, igen. Tudtam. Na, de most egy pihi van, srácok, szóval... Ó, mekkora! Mi vagyunk a legjobbak. Ezzel a Robin skinnel most amúgy én érzem a cheat. Ó! Nem, mint hogy nem dobom el annyira az agyamat már, hogy ezt mindenki meg. Noob! Figyelni kell a barmokra is. Én nem fogok most grapplert hozni. Meg is halt. Tudtam, hogy megöl most! De szerintem nekem egy középfokú builder vagyok. Nem tudok magamra most rosszabbat, se jobbat mondani. Ha! És ennyi vagy, öcsém. Ja, hogy ő a nyuszi. Ja. Júj! A nyuszit valamiért mindig megölöm. Várjál! Elbasztam! Mármint, hogy nap mi? De ez ki? Nagyon idegesítő. És ott vannak ketten fent. Nyomik. Jó, le is esett, ő volt a Nyúl Béla.
aki amúgy rohadtul nem tud játszani, mert... Ups. Headshot. Jó, tudom, ez most nem a legtisztességesebb kill, de hát most... Hát ez nem jött össze. Mondjuk nekem sem most. Srácok, van ilyen. Ugye én eddig shotgunnal meg ilyenekkel ölögetem meg. Szóval, hogy így, hogyha azt hiszi magáról, hogy nagy, akkor így ne higgye azt, mert... Látod? Nem mindig szabad magatokról elhinni, hogy nagyok vagytok, mert aztán így jártok, hogy 135-öt kaptok headshotba. Én nem mondom azt maga, én egy közepeset mondok magamra, szóval, hogy így... Ha valaki megvedol, hogy... 340. De szép. Ezeket a killeket én élvezem. Hogyha stílusos amúgy a... Kidobálja ezt a szart amúgy. Headshot. Vágod. Várjál, mert jön a kis picsa. Mármint, hogy... Mi? De látod, mászkál, meg ugrál, meg... Mindent csinál. Jó, egyszer sikerült neki megölnie az életbe. Egyetlen egyszer. Na, most lemegyek. Tökéletes. Hops. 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 Elített ki. Figyelj, most srácok. Én is elfáradhatok. Nem szakásom. Jó, hogy most nagynak hiszi magát, figyelj. Jövök. Ridízni akart a köcsög! De nem hiszem el, mert amúgy ez a baj, hogy letúr. Szóval, hogy így amúgy nem tudna megölni. Nem buildelni, lebuildelem simán. Ezt szart csinál. Látod? Lebuildelem. Jó. Az Ariana Grande, vagy mi az, vagy ki az? Szerintem jön a nyuszi. Nem, ő azt onnan fent feltúr. Rahagyjon meg. Nem tervezek most, srácok, ebben a videóban Blitz Royale-t, most ezzel fogunk nyomatni, amíg
Úgy érzem, hogy abban nem hagyom, de szerintem az lassan megeszik, mert egész napja játszok. Nyuszit kell. Bro, az kell, aki titeket akar mindig elintézni. Jelen esetben az a nyúl. Hát ennyi. Ennyi vagy, nyuszi. Aha, oda leestem. Mondjuk ő se csinálja jól amúgy. Jó. Jön a nyúl. Meddig nyúl a nyúl? Ameddig... Hogy az a rohadt goldfish. Hogy nem bír róla leszakadni? De amúgy... Azért vágjátok a lootomat. Hol van? Ő a nyúl? Nem ő a nyúl. Hol van a nyúl? Hol a nyuszi? Nem látom a nyuszit. Hol a nyúl? Baszt? Nekem most a nyúl a riválisom, mert ő basztat, nem akarok csúnyán beszélni. Hát de bro! Ennyi vagy. Meddig nyúl a nyúl? Amíg ki nem nyúl. Te szar vagy, te nyuszi. De honnan? Aha, látom. Na, ez a nyúl addig nyúlt, amíg az agyvizemet fel nem cseszte, szóval most véged van, nyuszi. A picsába. Hopp. Avanglows, vita hőveti bonkó. Ez a nyúl, ez az agyvizemért nyúl. Hopp. És... Hopp! Ha-ha! Ott van. Nem tudom, hogy honnan lő ez a minigán, de így ez is fel fog dühíteni. Most aratok. Várjál, mert jön a nyúl Béla. Hopp, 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 a nyuszi. Rendi. Ott van a nyúl, ott a nyúl. Most elhiszi magáról. És... Hogy nem halt még meg, de az egy headshot volt, és ott elintézem. Na de, srácok, most szerintem ennyi elég volt. Ezt még... Aha, már jön és akkor őt még elintézzük. Nem tudom, hogy ki az. Ja, de tudom, hogy ki az. Na mindegy. Most így pont aktuális, hogy meghaltunk. Lesznek még ilyen videók. Szerintem holnap is egy kicsi. Szóval, ja. Addig legyen egy szép és jó estétek. Sziasztok.